Yeah. Neki, menjünk? The absolute end. Hát jó, hát igazából szerintem mehetünk, nincs már itt semmi másunk. Hát beszélni kell kint Zsahiráékkal. Hát az meg kint van. Ja, azért mondom, hogy itt már nincs semmi. Piu. Sötétek kép. Time to pack it in for the day. We ought to discuss our next steps. Már most itt van mindenki? Ez most egy camp? Most nem tudom, hogy itt mi van. Tűni. Most itt van mindenki. Itt van Viders, itt van, beszéljük Zsahirával. Csá, Zsahira. Hallgatom. Spread like an elder brain, bound by lost Netherese magic, with servants of the dead three holding the chain. Reminds me of old times. Jó, I'm assuming like you're enjoying yourself. Aren't you? I'm having the time of my Beginning life. to. When we met, I was licking my wounds. An old bear with her leg caught in the hunter's snare. Now I've slipped free of the trap and rediscovered my claws. Let's go. It's time for me to hunt my prey. You have a nether stone, and you're on the scent of two more. Lehetek a prey. These chosen have reason to fear you, and I would like to be at your side when you confront them. You want to Of join me? course. Falling Let's go. foul of Ketherick convinced me that my grand adventures were behind me. That even if I survived, I should hang up my blades. But you convinced me otherwise. Meggyőzted, hogy We harcolnia ventured kell. into darkness together. Így is van. Now we've come out Valamit the bele other kell vanni, side. nem? Nehogy nem. I'd say I'm feeling a little refreshed. When we reach Baldur's Gate, there will be even darker paths to tread. I will follow you wherever they lead. Az igen. I'll see you at camp. How does it compare to a shadow-cursed inn? Nem rossz. With the Elég szarul. Absolute's army gone, the Risen Road should be clear. We can follow it all the way to Baldur's Gate. There's a Harper's safe house in Worm's Crossing. Denthalen's Dancing Axe. We do well to check in with them before entering the city proper. Ja, még azért visszamegyünk egy-két helyre, Our mert course is yours to set. egy-két helyet elhagytunk I már. can recall how to take orders, as well as give them. Oké. Cool. Ki van még itt? Harper Anthony. Itt van vannak a a kis dáma. Aylin. Szia, Aylin. Helen! Bazd meg, most esik le! Mi van? Hát a paladin, aki megáldott minket. Hát az Isabel, bazd meg! You were dead. Az a lánya! I saw your Oh. body. De várj, melyik paladin volt az egyáltalán? I'm here. Hogy hol Hát álltok a meg Seluna, And a izébe, az inbe. Ó! my Ja, father- ó, de nem, az a ő. Cellulite volt. he can't hurt us. Igen, az a Seluna-os csaj, igen. Az... Ő a lánya. Állj! Danti! Mi van? Alszik a I cica. dreamt every night that you'd come back to me. Egészségére. Én most éppen Aylinnel és Isabellel Somehow it's beszélgetek. all a nightmare Dawn would undo. Most esik le! Dreams at all. Ó, Nothing erre but most nem is darkness. gondoltam mondjuk. Oh, And when I fuck! woke, my father said you were dead. His soul was poisoned by the god of death. His sick devotion ruined him. Mit dobálsz? Animal friendship-et. But for all his sins, Azt hittem, hogy lesz egy cica otthon, he de nem lesz brought you cica. back to me. Are you all right? I will be. And you? Isabel, bazd meg. This moment, Nem, teljesen I want elkimaradt for az. nothing. Ez annyira... Jobb, megeszik egymást! Ki? Hopp! Mi? Úgy van. Let's go! Hát az aszimát csaj. Ah, there you are. This is Meg Isabel. Aelin, this is... Nem, találkoztunk. Ezért akarta nagyon megélni Gortast. But we have met.
This is the soldier that freed me most valiantly from the Shadowfell. They watched my boot Igen, crush the very felkeltett a brain of titán. villainy, and fought well against your changed father. May he rest in peace at last, now that he's dead. Now that he's dead. I have more to thank you for than I knew. And we have much to discuss. Perhaps we could join you in your camp later? Ja? Hey, még több barát! You'd be most A little crowded already. You'd be most welcome. We look forward to it. You there, Sharon. By Ez the a kis baszás fires of lesz. your camp's hearth, we will discuss. I mean, I'll be ready. mehet a 4-es. Whatever you have to say had better be worth your life. Ja, mert ő meg beszélni akar Jézusom. vele. Se igen. We must take succor in one another's bodies and words. Aelin! Ja, hogy ők mennek We'll izélni. see you later. Mennek Ja, baszni. gyakorlatilag igen. Go! Áldásom rátok. There are important matters to discuss. Meg akar beszélni. Withers. Mit akar? Nem tudom. The shadows yet fester. The dead three united under cover of darkness. The balance. There are depths to this alliance yet unplumbed. Consider, mortal. Do illithids possess souls? Ez egy jó kérdés amúgy. Mert ugye átváltják az embereket. De hogy a lelkük az megmarad? Ez egy jó kérdés. I admit I haven't thought of that. Thou shalt think about it now, and I shall give the answer. Mind flayers are soulless. Yet, the three amass an illithid army void of apostolic souls that could imbue them with power. A flock without souls, yet to what end, mortal? This is the question thou must come to answer. Until such time, be availed of my services. Jó van. Ja. Nagyon jó az a játék, Cucu. Persze, hogy az. A finálval beszéltél már? Mennyire jó. Na? A bárcsaja? De ő szomorú lesz. Ő szomorú lesz. Ő nagyon szomorú lesz most. Beszélsz valahogy? You're here. Beszélek, ja. Me? Oh, I'm fine. I'm just worried about the kids. Hát igen. Ma még They're nincs still meg. missing, and they haven't taken it too well. I've been trying to cheer them up. We're writing a song together. But I think they're just humoring me. I'm Szegény. sure they appreciate it. Semmi. Hogy te felvetted az armorját? Persze. I don't have to put on a show just for them. Oké. But it's Fair. boring if I'm the only one playing. I need another bard. Maybe I'll find one in the city. Until then, the mondd kids neki, hogy and I van egy shall work volunk. on our masterpiece. Hát nem tudom. Akkor nem lehet. Jó. Én mikor fogok baszni? Házasság után. Ő cölibátus fogadott. igen. Harper Ezt én vagyok a paladin, mi? You prevailed, my friend. Halszín? Now your Szia, path Halszín. takes you to Baldur's Gate, Jössz, hogy nem. but I cannot join you. Jössz, hogy nem Out there, jöhetsz. the curse still thrives. I failed this Hát mert ő place. ide Megbaszlak. akart jönni, mondtam. Now I must remain Okay. behind and stand watch over it. Ezt a körst akarja megszüntetni ő. Hát meg tudjuk mi is, nem? You have to come, I need you. This place needs me. I wish it. Hát igen. Ja, most már akkor nem is tudjuk megcsinálni azt a küldét? Melyiket? Hát, hogy megtaláljuk a Thanielt. Még nem tudom, hol a faszomba Hát lehet. ez egy nagyon jó kérdés, hogy hol a faszba lehet, mert amúgy viszonylag átnéztünk majdnem mindent.
Mondjuk amúgy. Hát esetleg itt még jobb, lent jobb oldal. Na, azt nézem, hogy ott arra mi lehet, de nem tudom. Ott arra. Hát mondjuk arra ott Hát van már egy mindegy. híd. Hát akkor az, nem jön velünk. Helyette van egy angyalkánk. I guess that's better. Mi van még itt lent? Arra mi van arra a híd fele? Meg van egy anyukánk. Egyébként. De sok kulla van itt, azt a kurva. De nincs FPS-en miattuk. Holy fuck. Meg az, hogy itt fénylek melletted, az nem segít. Jaj. We leave the heart of the Absolute alive. Thanks to you. You did well Hol to vagyok? defeat Ketheric. A House But of Healingbe kell Ketheric mennem a was only gyűrűskéért. the first to fall. There are many more battles ahead, and they will not be so De várjál, ez easy izébe won. vezet mi? Ez már ott a Baldur's We Gate. will need Az nem jó. allies. Nem az kell. Jahira's wisdom will be an asset, but if we are to succeed, we will need others. Kivel dumázol közben? A fejemben lévő nénivel. Ja? Hogy kellenek még barátok. Hát mondom, tudom. Azért szedtük fel Jahirát. Even if the buildings are Barátok, demolished, yay! there are all Baldur's Gate may Megvan a not gyűrű. seek on its streets those together. Azt mondja, We will hogy... put an end És to hogy the megyünk arra? absolute, the chosen, all. Kösz, anya. Elmondtad a... Baldur's Gate is west of the town. If we hurry, we'll arrive before the Jaj. Absolute's forces. De laggol néha. Holy fuck. Most te veled is ugyanezt megbeszéli? Nem. The shadows remain. Azt On our hittem. guard. Kivel beszélgetsz akkor? Ah, lézele. Ja. Na jó, Megint meg akarlak baszni, Cucu. ami azt illeti, jó lenne már egy basszás. Figyelj már, le tudunk featherfall-olni? Hova? Hát arra fele, nem tudom, hogy kell oda menni, oda jobbra, lefele, amit látunk. Arra. How? I don't think so. Nézzük meg azért. Path is interrupted, de egyébként le lehet ugrani oda. Featherfall? Igen? Már is. És akkor Wild Magic. Hopp, mondtam. Fly. Hopp. Flight kaptál a Wild Magicből? Aha. Oh. Jövök. Zoom. Állj. Azok óriási ez az Act 2 amúgy. Hát nagyobb, mint a az Act 1. Durva. Mint a fejemben lévő néni mai napig gyanús neked? Nekem Hát is. az végig nekem. Mindenkinek szerintem. Mindenkinek így a kis piros... A red flag for me. Az így. Amúgy nézem, mibe akar meghalni. Nem tudom. Éleltem rajta kettőt, és van csomó poti. Hát erre nagyon nincs semmi amúgy. De amúgy... Ez tök jó volt az a fight. De jó volt ez a fight, nagyon. Van még valami questünk itt? Hát ez egy jó kérdés. Hát vagy ha van is, azt már szerintem féleltük már, hogy megöltük a boss-t. Itt van egy cat hole. Jéj. De tényleg amúgy mi lett a Grand Duke-kal? Hát azt tudjuk, hogy megfertőzték. Szerintem elvitték a két másik öcskös. Grand Duke Ravengard was infected with an irritated tadpole and taken to Baldur Gate. Yep. Na jó, akkor. Get orange nether stone, gather your allies, freeing ourselves of the parasite is proving more difficult than we imagined. We should be able to look at for more powerful allies. We likely need them in the fight to come. Volo has become a most loyal ally. His powerful magic encouragement are sure to be at our backs in the trials to come. Akkor még Voloval kell beszélni. Volóval. Aha. Night Song decided to camp with us. We should see what the wizard Loro Akan wants with her.
Ki a faszom az a Lorolkan? Nem tudom. Volót sem találom, de ez majd valószínűleg a ezért Kembe lesz. Ő a Kemben van persze. Na jó, akkor 5 perc. Micsoda? 5 perc. Én szerintem amúgy... Szerintem ennek már vége ennek az aktnak amúgy. Na, benne van. Úgyhogy én azt mondanám, hogy long resteljünk. Beszéljünk még, akivel Beszéljünk Kemben, aztán... Még lehet, hogy vissza tudunk menni a Kembe aztán majd, folytköv. Karlaknak a cucca. Cucu. Igen, amúgy az is igaz. Ha még egyáltalán ott vannak a tieflingek. Nem eltud 5 perc. Jó, akkor itt egyelőre megtartom. Ahogy ez az armor, az nagyon baszón néz ki. Hát nem hiszem, hogy sok mindent akarunk már most még csinálni, nem? De mindegy. Még itt azért ezeket Hát itt elintézzük. mondom, egy long rest, meg egy-két ilyen kis szírszal. Másfél óra. Aztán... Hát ja, egy jó másfél óra. Nem az igaz még ott van? Best live stream. De várjál, Dante itt vagy? Kíváncsi lettem valami. Mi lett volna akkor, hogyha hagyjuk, hogy elvigyék a lányát? Hozzá. Tökre érdekel az is. Jaj, na de. Na, szóval kérdezni akartam, hogy mi van akkor, hogyha hagyjuk, hogy elvigyék a lányát hozzá? Lett volna akkor? Ja, a Flaming Fistes csóka, a Markus, az azért jött, hogy elvigye. Igen. Nem tudom. Őszintén nem tudom. A Karlaknak? Tehát ez a gilvetés csóka? Miért van ennyire király? Hogy micsoda? Az egyik kiválasztott. Arról beszélt Karlak, és mondta, hogy találkozott. Gortás? Hát ugye, vagy mi ez, Karlak régen Baldur's Gate-i volt. Mielőtt ugye elvitték a poklokba. És Gortás volt az, aki eladta. Ő jött el ezért rabszolgának. Ő adta el rabszolgálni, ha? Szóval azért mérgese rá. Meg mit tudom én. Nagyon komolyan néz ki ez az armat, jó Isten. Konkrétan ilyen nagyon paladin vibes. Dark paladin vibes. Mondjuk technikailag az volt. Jaj. Na de.
season he seems to serve of Bane as catching song. Yeah. I'd never have protected a Baneite even a decade ago. I looked after that fucker with my life. I trusted him. He gave me away to Zariel without a second thought. And now he's looking to ruin the entire Sword Coast. He has to die. And I'm gonna be the one who kills him. Nagyon mérges. Jó, vagy. Nagyon mérges. Careful, Carla, you're burning up. You bet your ass I am. And I won't stop till that fucker is dead. Okay. Adom a voice actinget. Még mindig. Shadow Heart. Wanna die him. Hello. This land remains cloaked by Lady Shah's power. Good. A shame it cost us Halsin as a traveling companion, though. He may have been misguided. Villa, beszélsz, vagy beszéljek én? I like looking at him. Oh, wow. Na? Jó nagy geci. Azt mondja, jó, még tök jó, hogy ez a Shadow Curse ez itt marad, mert ugye Lady Shar meg bla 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 bla. Csak kár, hogy a Halsin elment, mert hogy jó volt ránézni. Wow. He was looking at mantids. Hulking bear to stomp off in a huff. I swear, druids care more about the plants of this land than the people. Oké. Okay. Annyira szomorú vagyok, hogy nem tudjuk magunkkal hozni sokszor. Ezt a karakter. Annyira egy... Nagyon jó. Arabella? Oké. Quite the cozy setup you have here. Nem olyan akar beszélgetni? Beszélek, Villa. Hülye fasz. With that parasite in his brain, Father could wreak untold havoc in the Absolute's Ja, name. valóval kell beszélni. Should Baldur's Gate fall to the Ja, Absolute, valóval beszéltem, más nem akar csinálni, azon kívül, hogy kiválni a szamam. We're not just fighting for our cure. We're fighting for my father. We're fighting for the gate. We're fighting for all of Faerun. Ez az... Nagyon jó vagy. The Absolute... Jaj, mit csinálsz? Cucuhoz Raven Guard, néha így bebagol a dolog, amikor becsatlakozol. The Absolute Cucuhoz Raven Guard, where will they take Worm's you? Rock Fortress. All travelers to Baldur's Gate flow through it. It serves as headquarters for the Flaming Fist and their commander, my father. Oh. The Absolute's army's on the march. Gods forbid a tadpoled Grand Duke throw open the gates for them. Az nem jó, ja. Izora said you can... Izora said you can lead your pact and exile. It's time... Ja, igen, mondta, hogy... Yes, but first, a question. If your home were under siege, what would you sacrifice to save it? Oh. My clan is my home. I would give up life and limb to see them safe. Then you know loyalty. Clan is everything. What I did had to be done. I was 17. Father, older Ravengard, had just been named a Grand Duke and was called away to Elturel to help settle a dispute. That's when the cult of the dragon made its move. The cult of the dragon, a fractured religion. Some believers hold that undead dragons will inherit the world. Others worship the dragon goddess Tiamat and intend to summon her to Faerun. Okay. Yep. Ez azt jelenti, hogy egy halott sárkányokkal is fogunk fájtolni. Benne van. Mehet. To conjure the Dragon Queen and lay waste to Baldur's Gate. A 10 day after Father left, I heard a whisper as I slept. Duskhawk Hill. The Queen of Chaos awakens. Go alone. I grabbed a rapier and set out. There wasn't a cloud in the sky, yet not a single star was shining. There they were, gathered at the foot of the hill. Your head tingles. Will wants to show you what happened. Na, mutasd. In the shadow of the Will approves. 5 groups of 5 figures, each encircle a lofty totem. Atop each totem, a dragon's head is carved, and a massive orb held in its mouth. The cultists chant,
First softly, then crying to the starless sky. There is a crack of thunder, a gust of wind, and the dragon's white head appears in the storm. The first of Tiamat's 5 heads. As the maelstrom howls, Mizura's lips press to your ear. She will destroy Baldur's Gate. Grant me your soul and I will give you the power to save it. She whispers. Oh. She read the terms while 2 devils stood witness. And I said yes. 1 soul for 1 city. Ooh, yeah. You took on 25 cultists on your own. I found that hard to believe. Surely Mizora doesn't care about Baldur's Gate, but she wanted to save it. Hát igazából neki csak a lelket kellett. She didn't. She came on order of her mistress, Zariel. Tiamat made a play for power. Zariel had other plans. That was the most Mizora's ever said. All that mattered was that she got her prize. Another pet added to her warlock menagerie. De akkor gyakorlatilag itt megpróbálták idézni Tiamatot, és ott már jelent meg az első feje? Azt mondta? Aha. I don't know that it was brave. I just know that it was right. The moment I agreed, I burned with the fires of Avernus and oozed the rot of Dis. And that. The cultists choked on our poisons and burned from our flames. And when we were done, all that remained were 5 greyed orbs atop a pile of ash. Oh. My soul was bound, and my lips were sealed. Úgy vesztetted a szemed? It is. The one scar I ever bore of it. You were right, of course. The new eye is a sending stone, courtesy of Mizora. She uses it to track my location and call from a distance. I could flee to the spine of the world, or the depths of the lower dark, and still never shake her. It was brave what you did for the city. I don't know that it was brave. I just know that it was right. What the fuck? Mi volt He returned to an unsuspecting city and a wayward son with a smirking devil at his side. I tried to tell him the truth, but my mouth couldn't form the words. I'd led him to the battlefield, but Mizora had swept it clean. I showed him my stone eye, but he only turned away. After, he said only one word. Go. So I did. I understand. Mi néz a plafonra? Teljesen hülye. What do you know about Gortash and Orin? Orin? I'd never heard tell of. But Gortash I know. Or know of, more precisely. A self-styled strategic advisor to Baldur's Gate's peers. A bit player with dreams of a leading role, the way Father told it. He had no use for Gortash, and even less for his advice. I don't remember much beyond that. But where these chosen are concerned, I have a suspicion we're about to know more than we'd like. You must have been furious at your father for throwing you out of the city. Never. He did the only thing he could. In his eyes, I invited a devil into our midst. I was a fool at best, a traitor at worst. Hey, he was a sort of Grand Duke Ravengard suffers neither. Do you miss your father? More than you know. Oh. The better question is, did he ever miss me? If he I'll be your daddy. The Will Ravengard he once knew. Még neki nem. Not the hell-touched. Nem táncoltál vele, miről beszélsz? Nem, azért mondom. Neki nem. Viszont neked? Aha. I'll be your daddy. Oh. Itt Arabella. Hát nem fog mondani semmit. Meg Gale.
Druids will always follow nature's purpose over any more. Ja, mindenki nyavajok, hogy elhagyta a kempet. Ja, Druid. Halszín. A long rest? Még akarunk menni kint? Nem, megvan minden. Jó. Long rest. Ott útol! Te kivel beszélsz? A vizével. Ja, az Albert Cupban. Hello, lányok! I have awaited your arrival with great anticipation. Come Jövök. closer. Miért nézek ki úgy, mint aki... Hát, nem minden. Darabokban van a csaja. Mondja. Feel my voice rattle your bones as I proclaim our victory. Moon Maiden Selûne, hear me. Ketheric Thorm, traitor, apostle of Merkel, is Amúgy dead ennek is nagyon jó az armorja. Yep. My mate, most high. Darling Isabel is safe and well. Safe and well and return to my embrace. Úgy néz ki, mint valami drogos amúgy. Blessings upon the slayer of the wicked one. I couldn't have done it without you. We are a powerful party indeed. Faerun itself trembles at our touch. My darling Isabel says we will stay allied at your side. I am pleased to hear it. How do you intend to spend your newfound freedom? Wish for freedom. Pray, ask, and I will tell. Let's go. Are you really Salone's daughter? Jó hülye kérdésed. Why not radiate with my mother's brightness, her glory? There can be no doubt. I am of her silvered flesh, her celestial womb. Wow. Konkrétan az Istennek a lánya? Aha, Azt már. Would your mother be willing to aid us in the death tree? She already has. She has brought her sword to your side, Dame Aelin. Wow. So mighty are her wonders, her great wisdom. Together we will set this fair land free of tyranny and murder. Tetszik, mikor egyes számomra beszél magáról. Kettes? How did you come trapped? Ketheric Thorm. Se fog Father halni of első, my one bennem. and only love. Enslaver of Dame Aelin. Ketheric Thorm Nem tudom, azt mondom, egyes számomra visszanév, nem tudom, miért beszél. He was threatened by my love for Isabel, by her love for me. Tehát Ketheric Thorm homofób volt. Igen, úgy tűnik. We each of us mourned bitterly. Nice. But Ketheric's pain could be touched by no aid, no boundary. He turned to wretched Shah, the Lady of Loss, for relief. And she whispered into his ear, poisoning his mind. He and his Arra lennék kíváncsi, hogy mit mond Shadowheartnak. Engem is érdekel. Nem tudod kiválasztani Shadowheartot és idejönni vele? De majd ki fog választani. They trapped me in their infernal cage. I was killed, murdered, made dead over and over and over by justiciars of every make and kind. I was reborn. Nagyon Great is mérges. my nature. And Ketheric fed upon my immortality all the while. But lo, the brute is dead, and we live. Azt nagyon mérges. Szeretném megmondani, hogy ez a voice acting kibaszott jó. Tehát, hogy érzed mögötte azt, hogy így erő. I can't believe Aelin is Isabel? here. And my father. I heard what happened. What he'd become. By killing him. You set him free. You set Aelin free. And me. You are very welcome. You and Aiden seem to have a lot of history. What happened? A great deal. But still, some of the details elude me. Ketheric Thorm was my father. He raised me to serve Selûne as my mother, rest her soul, had wished. He was everything to me, all my life.
When an emissary of Saruna came to our little town, we were elated. Dame Aelin, daughter of the Moon Maiden herself. Tell me, do you believe in love at first sight? Meh! Certainly, there's magic in a look. No, but it sounds like you do. That's exactly it. And I tell you, I took one look at her and I just knew. Amúgy nem néz ki szarul ez a csaj. Kapná. Lucky for me, Mármint she felt semmi. the same way. Azért már ilyen My father was BDSM-es festék van a Aelin is szemébe. immortal. Igen, nagyon szeretem a gót lányokat. Strange. Big titty gold girlfriends. Between us, certainly. But I suppose loving Aelin felt the same as loving myself. It was natural. Meg ennek legalább van orra. And this is where I still need Nagyon elvettek ezzel az orra témával. I died. I'm not sure how, why, but all was black. Next I knew, I was being jolted awake. I smelled musty air, I saw shadows. And then my father's face. So changed. So hideously warped. He became the chosen of the miracle. Dit is a boo. Menjen már az. I didn't know that man, but I could see the change in him. He told me we'd be together now. Said that Aelin was dead. I couldn't speak. Could only run. I found last light within the shadows. Made a shelter there. Prayed my father wouldn't find me. By the time Jahira came, I'd pieced together just enough to know I'd been dead 100 years. That my father was the source of the horrors plaguing this land. My home. I couldn't tell her who I was. I had to protect them. And myself. No matter what. Understandable. It's all out in the open now. And with my father dead, I have nothing to fear. Except for Aelin. She needs healing. Rest. I'm grateful for your help. Your friendship. I hope we won't intrude on your hospitality too long. But I'm grateful for a safe place to... well... to fuck, basically. Yeah, they want to fuck. A Shadowheart-tal? Shadowheart? There's some matters I want to discuss. Hát, azt mindazt meg tudom beszélni. Shadowheart, beszélj már Dame Aelinnel. I have awaited your arrival with great anticipation. Már őt is? Come closer. What is it? Feel my moon, my blessings upon the slayer of the wicked one. I'd have taken gold over a prayer. Where's the silver line? The moon magic. Most már azt mondja, mint az előbb neked. Igen. Akkor úgy tűnik, hogy nincsen más még. Te miért vagy még mindig ekkora? Nem tudom, de amúgy nem is volt long rest, vágod? Hát még nem. Menjünk ki Campbell. Ki tudunk menni Campbell? Nem tudunk már kimenni. Ja, már rányomtuk a long rest. Ja, de hogy miért nem volt long rest? Mindegy. Azért, mert a Campbell nyomtunk rá, és akkor nem teleportál át, hanem csak így átváltja a színt. Hello, Jahira! Hát, mert neked csak azt tudom mondani, hogy join me. Hát akkor go to bed. Oh, what the fuck? Semmi? Tényleg? Megint? Semmi? What? Weird. Nem beszéltetek? Nem beszéltek. Vagy nem tudom. Fura. Ez eléggé fura volt. Yes. Neked más ruhád? Nem. Hello? Be gone, friend. I have a darling És to akkor innen hogy menjünk tovább? Road to Baldur's Gate, let's go. You seem to know things about Shadowheart. When will you tell her? Hopp. Át tudok kérdezni. Na mi van? In due time. In Mother due time. Seluna will tell me when the time is right. Painful truths should be handled with some decorum. Akkor jó. És hova megyünk? What? Soon. Hova mész? Nem tudom, fekete volt a képernyő, töltött egyet.
Lehet újra kéne indítani, vagy... Először el kéne menni last light-ba, nem? Ott vannak még a töcskösök? Hát, hogyha ott vannak, akkor lehet, hogy ki kéne hozni izét. Karlakot? Karlakot. Nincs itt senki. Beszélni a töcskössel, akkor már nincs itt senki? Nálam Shadowheart konkrétan a izéjában van. A... pihenős ruhájában, a kempes ruhájában, what the fuck? Nálam jóban van, nem tudom. Most már nálam is, csak át kellett kattintani. Ó, szerintem ez így most már ennyi, hogyha... Bazzeg, ja. Innen már mindenki lelépett. A macska nincs még itt? Miért lenne? Nem tudom. Vagy ő ment át a Mage Towerbe. Questünk itt már... nagyon nincs. Ja, Kitrakvosszal kell majd találkoznunk Baldur's Gate-ben. Baldur's Gate Worms Crossing, az is Baldur's Gate. Night Song descended to Amphitheater, we should see what the wizard Loroakan wants with her. Azt nem tudom, hogy ez mi. Leave the shadow curse. According to Halsin, if you want to leave the shadow curse, we must fight Tanya, the spirit of the land. Az hol a tökönben van? Az hol a tökönben van? Nem tudom. Fokkal. Itt még itt éjszakon last light felett. De négy. Ott sincs nagyon minden nálam. Oh. Te mit csinálsz? Macskázok. Isten. Fontos, ugye? Persze. Oh. Ez mi ez? What the fuck is this? Hello? There's nothing here, I guess. Csak fény. Valamiért. Van featherfall rajtunk? What? Nem sebződök innen, hogyha leugrok oda. Nem tudom. Ja? Nézd, itt még van egy teljes hely. Ahol én vagyok. Pillanat. Victims of the shadow curse. At least they were afforded Azt burial. tudom, hogy te way too big vagy, de csak le akarok ugrani. Hol vagy? Ja, ott fent éjszakon? Aha. Aha. Itt még volt egy teljes hely azért. Path is interrupted by who? Open grave. Arra nem lehet menni. Mégis sok hely itt nincs, vagy amit lehet. De szerintem itt volt az öcskös, ha itt volt. Csak már ég itt minden, meg eléggé zöldes. Szerintem itt volt, ha itt volt. Csak ide nem jöttünk el. Unlucky. Hát, ja. Szerintem ez lehet kimaradt volna. Hát valószínűleg. Vagy nem tudom. Más nem tudok elképzelni, hogy hol lehetett. Ha esetleg a föld alatt nem volt valahol. Hát mert Halsey mindenképpen itt akar maradni, tehát hogy... Hát Halseynak meg kellett volna találni azt a Tanya gyereket, de hát már nincs semmi... questünk itt, csak az, hogy head west to Baldur's Gate. Travel to Baldur's Gate, Mausoleum. Nem tudom. Paszpiros! Ez itt, I guess, elbasztunk? Nem basztuk el, igazából nem tudtunk mindent megnézni. Ennyi. Ja. De hát ezt, nem tudom, ezt így tudtuk is, hogy nem fogunk tudni mindent megnézni. Mi a fasz? Elbasztam. Normális vagy. Na, hát akkor viszont Road to Baldur's Gate, nem? Hát akkor go to Baldur's Gate. Aha.
Nem tudok itt más csinálni, nem látok. De ha van ötlet. Ó, tell. Nem tudom lézer. Hát amúgy... Shame we could not lift it. But we have to move on. Most ő is azt mondta, hogy kár, hogy nem szedtük le az Curse-t. Igen. Hát akkor ja, valószínűleg azt kihagytuk. Na mindegy, hát majd a kövi végigjátszás. You're about to progress your adventure. Once you move on, you may not able to return. I guess we're going to Baldur's Gate then. Campsite. Oh, itt egy campsite. És most már normálisan le vagyunk vetkőzve meg minden. Jó. Shadowheart, mehet az egz. Ó, itt egy Give me az egz. I'm sorry. Hozz ide Shadowheartot? Miért? Most lehet vele beszélni. I'll take this way. Jövök 10 évvel a Dragonbornnal is. Jövök, kefőjük. Ilyenkor visszamegy automatikusan, hogyha nem irányítod. Ja. What do you know Min. about me? Hopp, itt van. You spoke of my past. Being chased by wolves. I told no one about that. I'm no one. Hi. Almost no one. But I certainly didn't share that with you. There is nothing I can tell you that you do not already know yourself. They trained you well, trained you hard. Chiseled away any part of you that did not fit their plan. They made you forget. I chose to do that. For the mission to protect Shah's... Secrets. Yes, yes, that is an old song, girl. Your goddess cares more for her precious secrets than she does her devotees. Get to the point. When you freed me, you severed a bond between me and that dog, Thorm. A bond of pain. His, inflicted on me. When I laid eyes on you, I sensed a similar bond. You, tethered to 2 others. Someplace distant. Let me help you remember. You feel Shadowheart's mind tug at the edges of your own. You know this sensation. She wants you to see whatever is about to be revealed. Snuggle. Aww. Your mind joins with Shadowheart's. Something pulls at you both, bringing you elsewhere. Kislány. Kislány. De szép vagy. De szép vagy. Oh! Hi! Az apa! Tuti apa! Ja! Shadowheartnak a faterja? Szerintem igen. Annak már mindegy. Dedelve. Megmutatta az arcikáját, Something vagy mi? sparks in your memory. Teachings about Selûnite rites of passage. Called it! About how they would abandon their children out in the wilds and force them to find their way home. It seems that one child never came back. Ja, ezt így mindenki megmondta, így van? Called it. Yeah. Who was that man? You already know. Did you not see yourself in him? Do you not recognize your own blood? My father. That was him. That is him. He lives still. And your mother, too. No. It can't be. Miguel. I'm an orphan. And who told you that? How? Your adoptive family? You are not to blame. Fickók You amúgy. were young, impressionable. Yeah. They took you because they wanted to break and remake you. But you are a child no longer. You are a woman. One who knows what must be done. My parents. I need to save them. Perhaps this isn't a good idea. Your parents are with your abductors. You will need to return to their lair.
But be warned. You may have once thought of them as comrades, mentors, friends, even lovers. They will all be enemies now. You have been forewarned for what is to come, but not yet forearmed. Oh. The Spear of Night? I thought it was casted in the Shadowfell. Careful, isn't that thing supposed to be able to kill you? Oh, what again? I was able to retrieve it before it sank too far into Shah's umbral domain. Shah is quick to discard whatever she has no use for. I think you know that well enough. But I felt it call to me as I took flight. Whatever Shah calls her own, Selûne has equal claim to. They are one and the same. Their power is matched and mirrored. Take it. You will find it useful. What you do with it, that will be up to you. Same as before. I'll need every advantage, it seems. Thank you. A debt repaid. You returned my life unto me. Now go and claim your own. It hurts. Bye. Shah torments you still. What a spiteful creature she is. This will not stop until you take action. See that your parents' sacrifices are not in vain. Allow the Moon Maiden to guide you at last. Selûne's Spear of Night. Na várj, where is it? Oh! Mi? Nem látom sajnos. You gain advantage on wisdom saving throws and perception checks. You can see in the dark up to 40 feet. Okay. Plusz 3-as. Plusz 3 az baszó. Moonbeam. És Moon Mode. Ott tudsz kasztolni tőle. Elszkipeltem, fuck. Mit mond rá izé? Hol van a vámpír haverunk itt? Mi? Asztarion, mit mond erre? Asztarion. So, it's a quest to free Shadowheart's parents, is it? And here I was, worried I'd be the only one with a difficult family reunion waiting in the city. Okay. Well, hello. What can I do for you? Hello. What can I do for you? Na, messzire Shadowheart, szia! All's well, I hope? Aside from the obvious. Fine. What's on your mind? How are you holding up? Az még mindig ugyanaz. Don't be so Az még mindig ugyanaz. Igen, dugnál. Értem. Én is. Na mindegy. Odaadom Shadowheartnak. Miért ne? Will. Taken from the light to be... The truth is finally dawning. Shadowheart can follow its light, or she can retreat back into... Tudod, mit csináltam régen? Régen simogattam meg Scratchet. Good boy! What a good boy! Ja. Hell yeah! Amúgy hol van izé? Kicsoda? A... Kopaszöcskös. Meg itt van izé, Jaheira is. Ám már mint videózra gondolsz, ő meglette. Yeah. Ja, ott van. Oh. Nem láttam. Multi, hogy is működik ennek a játéknak pontosan? Hát amit itt látsz most. Kooperatív. I will aid you if I can. I will aid you if I can. Annyira tetszik az a akcentus, amit nyom Jaheira. Dante játszik a saját avatárjával, ő is beszélget az emberekkel, meg én is beszélgetek az emberekkel. Mindenkinek van más kapcsolata. Én bele tudok hallgatni a beszélgetésekbe. A kombat az meg viszonylag egyértelmű. Love is no domain of mine, but it is often cited as the purpose of mortal life. Most kikérdezi bazeg, hogy miért nem feküdtem. What the fuck? Miért nem basztál már vele? Konkrétan. My fellow travelers don't seem to like me enough. Na ez igaz! Ez igaz! Szobla fasz! Nem tátszol a Will-lel. And thus thou art alone. Hát igen. Hát igen. Én egyedül vagyok. Egy magamba. Oh, what the fuck? Hát... Csajja? Mi csinál?
Igen, az csak én láttam. Nem, Shadow háton lehet dumálni. Shadow háton lehet dumálni. Have to look elsewhere for Megyek is. company. I already have an arrangement. What? Mi? There's nothing for you and I to discuss. Akkor Be gone. Dame Eileen. I have a darling to adore. What? Nem tudom mi történik. Shadow hát? Not a good time. There's nothing for you and I to discuss. What? Nyomjál már egy F5-öt meg egy F8-at. F5. De hogyha van konkrét kérdés, hogy mi hogy működik, arra szívesen válaszolok. Hogy működik a D&D cucu? Kuttak.